amikor bármikor ilyen törekvés volt a bolygó történetében, hogy bizonyos emberek világhatalomra törtek, vagy ki akartak alakítani mondjuk egy általános diktatúrát a bolygón, tehát mikor általános elnyomást akartak alkalmazni, akkor azt mondták azok, akik létrehozták az emberiséget, hogy akkor most töröljük az emberiséget. Mindig így volt, már 6 ilyen eset volt a Föld történetében, hogy fogtak és töröltek egy emberiséget, azért mert olyan törekvések indultak el, amit azok, akik létrehozták az emberiséget, nem támogatták azt a fajta törekvést. Ez általában 2 dolog, ez a törekvés, amit az embereket létrehozók nem támogatnak. Az az egyik, amit az imént elmondtam, hogy mindenkit elnyomni, mindenkit megfigyelni, akár a gondolatát megfigyelni, erre már a technika egyébként megvan, hogy még a gondolatát is megfigyeljék, és a másik pedig az, hogy nem játszhat az ember Istent. Tehát az ember nem játszhat Istent, ami azt jelenti, hogy mi az istenjátszás, hogy olyan dolgokat csinál, ami az Istenek feladata, vagy az Isten feladata. Ez micsoda? Születés, halál, szaporulat, oké? Szaporulat, annak szabályozása, azon túlmenően pedig ugye az, hogy beavatkozzon az élőlények genetikájába. Oké? Ez mind isteni feladat. És amikor az istenek azt látják, hogy az ő akaratuk ellenére történnek itt dolgok, akkor általában azt szokták csinálni, hogy adnak egy határidőt, értesítenek bizonyos embereket arról, hogy mi fog itt történni, bizonyos emberek fölkészülhetnek a változásra, akik értesülést kaptak, a többi meg megy a levesbe. Ugye az utolsó leves az a vízözön volt, jó nagy leves, nem? Volt bőven lé. Oké? Ugye Noét például értesítették, ő ki is mentett embereket. Szóval egy ilyenfajta világkép elé van állítva az emberiség, de ugye annak idején nem feltétlenül volt lehetőség arra, hogy az emberek értesüljenek arról, hogy mi történik, mármint mindenki, mi fog történni. Most sincs rá lehetőség. Ezért ugye csinálunk olyan dolgokat, hogy mindig volt az emberiség életében más alternatíva. A más alternatíva azt jelenti, hogy nem feltétlenül a pusztulása a megoldás, hanem az a megoldás, amiért születtünk. Mit csinálunk mi itt a Földön? Miért születtünk? Mit kellene beteljesíteni? Ugye azt kellene beteljesíteni, hogy fejlődj. De ha nem fejlődsz, az se nagyon baj, mert a nem fejlődés is tapasztalat. Érted?
Ha valaki nem fejlődik, akkor sokkal több problémát él meg, mint aki fejlődik. Miért? Mert aki fejlődik, előbb-utóbb a problémákat nem problémaként fogja érzékelni, hanem feladatként. Mivel van tudása arra, hogy a problémáit megoldja. Ha valakinek nincs tudása, akkor a probléma az bizony probléma. Még akkor is probléma, ha kevesebb ez a probléma. Tehát lehet, hogy mint úgynevezett probléma, akár kevesebbet él meg, mint az, aki fejlődik, de neki minden probléma. Az, aki fejlődik, az előbb-utóbb annak nem probléma a probléma, hanem feladat. Ezáltal neki jóval kevesebb a problémája, érthető? Az nem azt jelenti, hogy a feladata kevesebb, feladata több, de nem a problémája, érted? Problémái annak vannak, akik nem tudják megoldani azt a bizonyos problémát, oké? Okay? És ha több probléma van az ember életében, akkor azokon a területeken, ahol a probléma jelentkezik, nincs tudása.